Sziasztok! Mi a baj? Á, franc. Szevasztok akkor! Üdv mindenkinek! Itt vagyunk a Medieval Dynasty-val. A touchportálom az feladta a működést a mai napra. Úgy gondolja, hogy ma nem lesz touchportál. Ez van, mert azzal vettem volna ki a némítást, de ezek szerint nem reagált rá. Szóval Medieval Dynastyt fogunk játszani, a készítőktől kaptuk a játékot, méghozzá azért, mert három-négy nap múlva valahogy így el fog jönni a játékhoz a co-op frissítés, úgyhogy azt fogjuk nektek bemutatni, hogy a co-op hogy működik. Egyébként meg szart se tudunk a játékról, szóval nagyon vicces lesz ez így ebben a formában, úgyhogy ja, belevágunk ebbe a történetbe. Hadd szóljon a Medieval Dynasty, új családot alapítunk Csikbaróval. Hogy azt mondja, új játék, kóba. Igen, homokórázik nekem egy kódot, amit én most így kimásolhatok neked, így. Azt beillesztem neked ide a chatre. Ez egy másik kód, látod? Igen. Én meg rátaposok arra a játék indítása. És rövidesen betölti nekünk a számítógép a családot. Azt hiszem, te még nem tudsz csatlakozni addig, ameddig nem töltöttem be. Vagy már igen? Nem. Na! És akkor újra karakteralkotás. Az előbb már megcsináltam, hogy kipróbáljuk, hogy jó lesz-e. Igen. De nem baj, újra megalkotjuk Hans Jürgent. Számított ez, hogy milyen füle van? Nem. Azt tudom, hogy ne legyen kétszínű a szemem, mert az gáz volt. Igen. Karaktert alkotunk. Oké, okay, sepphely, ezé, hozé, az nagyon jó. És a haj típusa is jó volt, a színe. Lehetnék kicsit szőkébb, mert Hans Jürgen. Borosta jó, színe jó, az is lehetne egy picit szőkébb, így, mert Hans Jürgen. Oké, okay, elfogadás, és ben vagyunk a játékba. Oké, okay. Meg kell várni, amíg megérkezik Csikbaró is. Csatlakozott a játékhoz, azt mondja. Karakteralkotásba vagy? Mert várom, hogy megkapja. Én közben itt nézek körbe. Az első elindításnál voltak ilyen problémák, hogy itt mennyi ágy van? 1, 2, 3, 4 ágy van. Ja, mert négyen lehetne kóba nyomni tényleg. Kukucs. Ott kint van valami falu. Asszony, merre vagy? Kaptam a seprűt. Na, elindjél dolgozni, baszod! Asszony! Szava! Elindjek dolgozni, jó? Van, megyek. Beszélnem kell a valakivel. A szomszéddal. Erre is csak így rálököm az ajtót? Így ennyi? Gyere, szeró! Hol vagy, szeró? De hol van? Nincs itthon. Nincs itthon, igen. Nem ez az? Várjál. De. Azt mondja, hogy életben vagyunk, és egészen mozgékonyak is, ez meglepő. Csalódottnak hangzol. Nem csalódott, de körülnézem volna az én holttestemben. Ez milyen beteg játékot játszunk mi, asszony? Hullad roblás lesz, jaj, de jó! Oké. Okay. Na. Azt mondja, hogy nem hiányolja a napokat, amikor a szaros Billimet ürítette. És ritkán jutottunk el a Billig. És porba fingó voltam. Oké, amúgy te ki a fasz vagy? Szedovinnak hívnak, és ő itt az orvos. A város legalábbis ezt mondja róla. De valójában sose gyógyított.
csak ő volt az egyetlen, aki hajlandó volt elvállalni ezt a szerepet, és ezzel jellemeztem is földünket, Oxbow-t. A múlt itt nem számít, csak az, hogy innentől mit tartogat számodra ez a föld. Majd meglátod. Aha. Mielőtt azonban a többi kérdésekre válaszolok, engedd meg, hogy gyorsan megvizsgáljalak, szeretném tudni, hogy minden testrészed megfelelően gyógyul-e. Kezdjük azzal, hogy mi a legutolsó dolog, amire emlékszek. A szomszédos házban ébredtem. Én voltam az építők, karaván, ha megmondhatjuk egy, itt mondhatjuk meg ilyen szerepjátékszerűen, hogy milyen, mit akarunk csinálni, ha jól látom. Rabszolgák voltunk, piti csalók voltunk, lángok, sikolyok, lefejezésre vártunk, vagy egy üzenet átadásra volt a feladatom. Jézusom. Na hát jó, maradjunk, a szomszédos házban ébredtem. Fogalmam sincs arról, hogy ki vagyok. Nem akart felzaklatni, egyszerűen szeretne minden részletre rávilágítani. Amúgy a játék magyarul indult, teljesen. Ezért azt írták, hogy nem lesz magyar, meg angolul jó lesz, de hát tök magyarul indult el. Azt mondták, hogy nem biztos, hogy jó lesz a fordítás még. Oké, szóval elmondja, hogy mi kik vagyunk. Nem tudja, az építészcég karavánjának a tagja voltál, akik azért küldtek ide, hogy egy új település építésébe kezdjenek, és mi vagyunk az egyik túlélő. Oké. Azt mondja, hogy hogyan tovább, nem tudja, mert jó állapotban vagyunk, de az emlékeket nem tudja visszaadni. Lehet, hogy maguktól is visszatérnek, de ha még nem, addig gyakorlatozzunk. Nézzük meg, hogy mit tudnak az izmaink. Készített egy listát tele olyan feladattal, amik serkentik az izom működést, és próbára teszik az egyensúly érzéket. A betegház előtti asztalon találsz egy papírtekercset a listával, a könyv mellett, amit épp ír, nyugodtan a könyvet is megnézhetjük. A címe az, hogy tudás. A cím még változhat. Oké. Okay. Az évek során megszerzett tapasztalataimat gyűjtötte vele össze, bla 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 bla, úristenem, jó van, vége. Párbeszéd vége, és akkor valami könyvet ír a csávó. Azt mondja, hogy éppen ír egy könyvet, de most nálunk írja? Oké, aha, a gyakorlatokat össze kell szedni. Kirabolhatnánk a ládáját, ezt gondolom nem örülne neki. Valami könyvet ír, és egy lapot kell megtalálni. Te? Látsz ilyet? Nem. Asszony. Nem látok lapot. Akkor nézzük meg, nálunk írja. Itt ja, egy lehet, könyv, ez a... itt egy lap. Nem? Ez az. Nem lap. Megvan. Azt mondja, hogy... kírja a küldő, hogy szerezzünk nyersanyagokat a földről a közelben, olyat, mint kő. Ha egy követ felszedsz, az számolja? Nem. Én most vettem föl, akkor számolta. Vettem még egyet, azt is számolta. Csak nekem nem. Neked nem számolja? Nem. Jó, erőforrások gyűjtése tutoriál. Nem tudom, szedegetek itt a földről föl dolgokat. És így kövek így mindenhol vannak, vagy csak... Aha, itt is van. Ez jó. 10 darab követ föl kell szednünk a földről, az a feladat. Én főzni szeretek, nem követ szedni. Asszony, itt van egy hím kakas. Na jó, jó, mit csináljak vele? Hát? Főzzem meg? Éhes vagy? Azt mondja, szükséges nyúzó kés, bakker. Még a köveket gyűjtögettem a földre. Megvan a 10 kaics, oké? Okay. Loot the chest near the sick house. Tehát a betegház melletti chestet lootoljam ki. Aha, erre gondol. Aha. Van benne bot, meg rönk, meg szalma. Hogy kell mindent elvenni? F, áttesz egy rakással. Aha. Oké, mindent elvettem. Te is ki tudod lootolni, vagy egyszer lehet kilootolni? Egyszer lootolós.
Azt mondja, hogy kraftoljak egy kőkést. Képességek, igen. Itt vannak képességeink, hogy szarabbnál szarabbak vagyunk, igen. És crafting hol lesz? Nem itt. Nem, ez nem crafting table, azt hiszem. Ez se. Ez itt még mindig csak kirabolni lehet. Meg nyekereg az ajtó, nagyon jó. Van valami crafting table-ünk, ahol craftolunk a ház előtt? Nem? Én elfáradtam, leültem, csináljad csak. Hova tudtál leülni? Padra. Jaj, hát nézd meg! Hát a lakossági térfigyelő kamera beindult. Legykapod, aktív. Várjál, itt van, hogy... Ha képességpontjaink nincsenek, eszközeink nincsenek, ruhák vannak rajtunk, meg kaj... Barkácsolás, ez az. De hogy lesz ebből kőkés? Vágd ez a követ, nem? Fölvettem az alapanyagokat, csak éppen nem tudom, hogy hogy kell kraftolni. Nem, nem úgy, hogy agyonütöm az asztalt. Senki nem tudja, mert a leltárban nem a képességekbe. Amúgy itt vannak ilyen mindenféle jópofi pontok, amikkel lehet például költeni gyorsabb lopakodásra, ragadozó után, meg ilyenekre. Igen, igen. Craft a stone knife, de hol fogom craftolni? Technológia? Építőipari technológia. Hát beszarsz, hogy technológiai pontok meg tervezők is vannak. Túlélési technológia, mezőgazdasági technológia és termelési technológia. Lesznek ilyen pontjaink, amivel majd a kicsi fonott kosarat megtanulhatjuk. Meg na, éléskamra, jó. Meg pajta, meg csűr, meg tyúkol, meg disznó, meg szamáristáló, libaol, éléskamra, pajta kettő, nagyobb istálom, karám, tehén istálom, méhészet, pajta, szélmalom, ez egészen sokáig a mezőgazdaság. A túlélési kunyhó, van ilyen vadászkunyhó, meg fűvészkunyhó, az építőiparib a kút, anyagraktár, fáskamra, házak, vásárfészer, anyagraktárak, bánya, igen. És a termelési technológiában a szabó, kovács, konyha, műhely, kocsma. Aha, szóval lehet... Ezt most nem értettem. Mit vernyogtál? Ha megint inni mész a kocsmába, el foglak hagyni. Nem, felépítjük a kocsmát. Mocskos alkoholista. Hát de asszony, neked is adok. Én nem iszok. Á, itt van, 50 érme van nálam. Abból az érméből kéne megvennem a technológiát? Majd igen. Nincs elég technológia, értem. Értem. Tehát, hogy így az elején alacsony botkerítést tudok venni, ami nem túl hasznos. Kődárda! Itt lesz valahol. Vagy nem. Még a vödröt is meg kell vennünk technológiába. Hogyan kell kraftolni a játékban? Valaki? Képesség, napló, térkép, menedzsment. Beszarsz, bazd meg, van embermenedzsment, épület, mező, állat, és élelmiszer, víz és fából készült termékek menedzsmentje. Oké. Technológiába voltunk, ismeret. Rögtön a vonzalommal kezdjük. Eszközök.
Mit kellett? Kőkés? Megtaláltad? Remélem. Kőkés? Vagy mit kellett csinálni? Igen. Kőkés. Igen. Tárt paraméterei, hús, sebzés, szerszám. Kovács műhelyben vagy munkapadon készül? Tehát vagy kovács műhely, vagy munkapadot kell találni. Ez fapad, ez nem munkapad. Itt úgy látom, hogy nem az van, meg itt se. Oké. Okay. Lehet tovább kéne nézni? Közben találtam még követ. Ezek itt már lopni lehet. Én érzem, hogy miből lesznek dolgaink. Ellopják! Elvisz az... a falubíró baszot! Akkor áruld el nekem, hogy hol van az, hol van a crafting table. Én nem tudom, nem voltam a kovácsoló, csak falusi pletyka. Nem ismerem. Itt van valami piac. Ja, várjál, lehet, hogy az a zöld nyíl mutatja, hogy hova kellett volna mennem? Nem, ott szalad. Ja, hogy az te vagy? Köves! Hagyjál békén! Jó, ott fönt van neki. Bürödj meg, bürös vagy! Na, bazd meg. Itt mutat egy kalapácsot nekem, de azt mondja, hogy arra. Lehet arra kéne mennem, amerre a kalapácsot jelzi? Igen. Hol van a kovács? Kocsis? De nem! Mert most nem arra van. Várjál, elmentem mellette. Ja, hogy ezt a lova, ez a kovács, ez lenne a kocsis. Értem, ez a kocsis. De nekünk most nem az kell. Vagy igen? Várjál. Hello. Itt lehet... Hoppá, a szomszéd városba átmenni is annyi pénzbe kerül, hogy azt hagyjuk. Mi sehova? Picsába. Cipóra ezek... alig futja. De Monty Pythonos az asszony. Na nézzük, ez így... Ja, ez is... Ez is azt mondja, hogy kirabolhatom csak a ládát. Ne lopj! Ez piac, ez biztos nem jó. Hozd, hát ember, itt nincsen semmi, egy pláza valahol. Ez azt mondja, hogy ez tábortűzkőből. Ez se tűnik nekem crafting table-nek nagyon. Ez hasonlít egy crafting table-höz, de nem. És ezek? Hát bazd meg. Az varrókészlet, az van. De itt mutatja egyébként, hogy ide kéne jönnöm a különböző dobozok mellé, csak... Kőkés. Munkapadon készül. Én értem. Hát bajba vagyunk. Nem tudjuk, hogy van, hogy lesz munkapad. Fölugrok, akkor se. Azzal csak verekedni tud.
De szedek fel még botokat, érted? Azt találok legalább. Jó, igen. Mindig csak a hülyesége jár az eszed. Na azt mondj, ne zsörtölődj. Találj nekem egy munkapadot. Dolgozzá! Farewell. Térképen mutatja, hogy hova kéne mennünk. Bocsi, ja, itt a térképen mutat egyébként ilyeneket, hogy kitermelő épület, vadászház, blablabla, raktár, csapda, játékosok. Látom, te már a falu túloldalán laksz. Én nem lakok sehol. Várjál már, itt nekem mutatja, hogy hova kéne menni, bakker, a térképen. Tehát azt mondja, hogy az egyik munkapad az ez. Igen. Aztán... A másik munkapad, itt zoomoljál már bele. Ha bemegyek az épületbe, jobbra. Ja, hogy az is tűz, meg ez itt. De ezt a munkapadot én nem tudom használni. Elvileg ezt kéne használnunk valahogy. Ó, leültem ide a padra. Jó. Lusták, hogy dolgozz, baszok? Ülj le mellém, gyere. Valamit mondok. Szomjas vagy, látom? Egy üvegbort kibontok? Ne igyál már megint te! Este kinn a szaga, néna! Nem én voltam, kapjanak rajta a lopáson első alkalommal egy achievement, lebuktál? Le, véletlenül felvettem egy malomkereket, kocsikereket. Alvás, értem. Oké. Okay. És most bezárnak a gömlöcbe, mit hagysz? Víz, itt közben tutoriálozik, nekem itt kéne kraftolnunk, de ehelyett de inkább... De van elég botod és köved? Van, csak lagolok, mint állat, de amúgy... Nem tudom, hogy kell kraftolni, és meg tudod nézni. Várjál, én is ki tudok tabolni. Azt mondja, hogy Medieval Dynasty How to Craft. Nyomja meg a Q betűt, és akkor egy crafting menüt összehoz. Aha, kézi barkács. Igen, kőkés. És már kraftolom is. Neked is megadta a küldit? Miért egy igen? Eltűnt jobb oldalról, hogy készítsél egy kőkést? Igen, akkor azt mondja, hogy most kopasszam meg a tyúkot. Nagyon jó, nézzük, tudsz egy tyúkot kopasztani. Ez erre érdekesen néz ki. Van 26 tollam, meg 4 húsom. Nagyon jó. Kraftoljak szóval egy... Szóval a tollat. Egyszerű fá. Egyszerű fá. Egyszerű fákját kraftoljak, igen. És süssem meg bele a fákjával, gyújtsam be a tüzet, és süssek vele húst. De hát ég a tűz. F. Fákja. Igen, sült hús.
Figyelj már, pátrikázom a húsit. Sunyi vagy arra volt, hogy tyúkot vágtál, nem az, hogy marhát, mi ez a steak a boton? Igen. Megsütöttem a 4 húsit. Oké. Okay. Nézd, asszony! Te csúnya vagy! Tudod, mi történik a boszorkányokkal? Azt mondod, hogy boszorkány vagyok? Így, tudom riszálni előtted, nézd csak! Na menj innen! Oké. Okay. Inkvizíció! Alvás a következő napig, a következő évszakig, a következő napig. De még a fox, te még nem alszol, és így nincs alvás. Értem. Ezt kiírja neked is ilyenkor? Nem. Jó, aludjál a következő napig. Leboxolja, nézzétek meg az ágyat. Nem akar. E betűvel tudsz hosszan nyomva elvileg. Na, szik. Én nem vagyok fáradt. Nem áll. Nem tudsz aludni? Most engedi. Dabba meg, most amikor felkelek, hát ilyet. Oké. Okay. Akkor elvileg, ha mindenkivel fekszik aludni, akkor új napra ébredünk. Jók vagyunk? Hogy nem, mert ilyen halok. Oké, okay, és hogy kell, várjál. Van nálad alma, nem? Mi vagyok én, kecske? A sült hús is van nálad. Ja nem, az nem lehetne. De szárított hús van nálad? Mindegy, és ezt hogyan tudom? X eldobok két darabot? Elfogad. Tessék, ott van a földön. Köszi. És akkor sült hús, és hogy a szem meg? F. Megettem. Teljesen jó. Kraftoljak egy fadárdát. Eltörted a szerszámot? Ha a kovács műhelyet most mutatja meg nekem. És azt mondja, hogy a nagy kovács műhelynél, de most nem azt akarok, hanem fadárdát akarok kraftolni, az a küldi. Igen. R. Előveszem a fadárdát, és azt vágjam bele abba úgy, ja, ez ennyi volt? Ilyen gyorsan eldobtam a fadárdát? Ja nem, ez a kőkés, ami nálam van. Elrak. Leltár. Fadárda. Nem sikerült. There's a real nip in the air. F. Kézbe vesz. Jó, jó, van egészség is a játékban, de most hőmérséklet is van. Örülök neki, de ha állandóan a tutoriát nyomod az arcomba, nem tudom elővenni a fadárdát. F. Ja, hely. Egyes hely. Oké. Okay. Na, figyelj! Ide jövök. Erő! Elővesz. Célzás. Jó, és bal klikkel kellett volna. Láttad ezt? Nagyon jó! Vatkan kérek vacsorára hozzá! Oké. Okay.
Beszéljek vele, Shadowin. Arra. Közben tájolom itt magam. Megcsináltam a feladatokat. Kiváló eredményt ért el az orvos. A következő feladat, hogy a földes urat kell meglátogatni, ő a vidék ura, és beszélni óhajt veled. Ez az, ha bármikor segítség van, akkor tudod, hogy hol találsz, vigyázzál magadra. Beszélek vele. Nagyon köszönöm, hogy így megmondod nekünk a tutit. Beszéljünk a földes úrral. Menjünk a földes úrhoz, erre van 80 méterre. Én nem akarok az első éjszaka jóval alapján ott aludni. Asszony, ez már nem az első éjszaka lesz, azt most töltöttük már el. Nem, én nem hálok együtt a földes úrral, elmondtam. Akkor velem fogsz. Veled se, csúnya vagy. Elmentünk a földes úr mellett. Lehet, hogy itt fönn van a földes úr. Nézzük csak. Aha. Hogy köszönjünk neki? Úgyhogy szép napot, felség, vagy na szervusz, vagy mi a faszt akarsz tőlem? Ajánl neki, csonti! Oké. Kevesebb duma, több figyelem, paraszt! Drága az időm, ide hallgass! Alkut kötöttem a céheddel az egész karavára. Építők, kézművesek, építészek és több tonnányi építőanyag. Minden, ami egy település megalapozásához kell. És ehelyett mit kaptam? Téged! Hát ez nem az én hibám, főnök. Itt még nem fejeztem be. Most mivel szépen csapdába csaladtátok és lemészároltattátok magatokat, a kis céhes barátait soha többé semmit nem hajlandók küldeni. Nem egyben egyeztünk meg, de túl fáradt, elfoglalt és bosszus vagyok ahhoz, hogy tárgyaljak velük. Úgyhogy te fogod ezt megtenni. Én? Hát de mi? Hogy felépülhessen az új település? Ó, hát csak ennyi ez gyerekjáték. Nincs miért aggódnod. Figyelj, vérbeli profi vagyok. Na, ennyi. Minden lakatlan földdarabon építkezhetünk, de ne feledkezzünk meg az adókról. Na, mit szólsz ehhez? Csontig benyaltunk, ahol nem laknak, ott építkezhetünk. És beszélnünk. Mindenkit vasvillára hányunk. Nem kéne leugrani, ugye? Azt mondja, beszéljek a Vervannal. Aki nem tudom ki. Hát alakul itt a történetünk szépen. Azt se tudjuk, hogy kik vagyunk, mik vagyunk. Megijedtem a hollótól, genyó. Kívánja a szemedet! Kívánja a szememet? Kívánja. Lehet, hogy vissza. Valahol itt. One of the travelers told me that in the south people ride on horses with two large hunches on their backs. Ezzel kell beszélni. Is that true? Azt mondta a Góré, hogy jöjjek hozzá dumázni. Gyakran elég szűk szavú, nagyon sokat segítene, hogyha elmagyaráznád, szóval... Egy település kell létrehoznunk, ami erőszövetség, igen. A lényeg, hogy nagyon nagy veszély fenyeget, éhes farkas, meg egy állandóan ittos megtért úton álló, de nincs mitől tartani, csak nyomjad tovább, persze. Nem haver a többi falu, jó van. Shadowin betegházánál lévő ládába hagyott nekünk néhány dolgot, nagyon örülünk neki. Fedezzem fel a környéket, hogy a legjobb helyen építsünk egy települést. Asszony!
fogsz esni? Én Asszony. Csak sepregetek. Ő sepregette, nem? Nézd, ő a sep, ő sepreget. Nagyon jó vagy, fiam, nem sepregetsz. Te nem sepregetsz. És ha visszamegyünk a ládába... Nem megyek vissza a ládába, nem! De jó volt az ott neked a múltkor, ez a crafting table, nézd? Nem vagyok boszorkány, ne vágj a tűzre! Jó, vanna. Nem tudom, hova kell visszamenni, jobbra előre. Állítólag itt van egy láda, amiben vannak cuccok nekünk a betegházban. És most már kivehetjük. De most kirabol? Hát az nem jó ötlet, akkor nem erre gondolt. Akkor lehet, hogy az volt az, amit onnan kivettünk már. Azt se tudja. Kisüt végre a nap? Na jó van, menjünk el, induljunk el felfedezni, gyere. Jó lesz az. Valahol vizet kéne igyak. Te találtál már vizet? Nem. És ebből nem tudunk inni? Nem. Al is bombolod? Vagy abba vizelnek? I'm freezing. Ivás, ez az. Na. Sikerült innod? Ittam. Jó van. Itt is van valami táborka. Gyere, megkeressük neked a medvét. Még szőrös vagy te, nekem nem kell még egy szőrös. Várjál, nem az a kérdés. Vedd csak le a nadrágodat, te szőrös vagy. Ennyi. Szia, fenyves. Hello, hello. Pervez állat, segítség. Nézd, ott van egy tehén. Ugye az nem medve. Az jávol szarvas, te bolond. Megrúg a patájával és özvegy leszek, ne csináld! Na várjál! Elővesz! Megöl! Bolond vagy! Belevágtam egy dárdát a szarvasba. Most már nincs több dárdánk. Ügyes vagy, éjjel halunk! Hogy kraft... Ja, kuval. Ú... Fadárda. Próbálom levadászni a jávorszarvast, eltaláltam, hallod? Nekem nyuszi is jó lesz, nem kell jávorszarvas. És mindig elveszítem a dárdát? Hogy van ez? Hány dárdát kraftoljak még ezeknek? Hát gondoltam, hogy izé, csinálok neked egy kis melót. Ez mi? Feldolgozhatsz egy jávorszarvast. Inkább egy földesugat választom. Belevágom a jávorszarvasba a dárdát, fröccsen a vér, de nem döglik meg.